Nem sikerülhet Tata felvirágoztatása az itt élők nélkül, és természetesen egy győztes csapat nélkül, akikkel átvehetjük a városvezetést, mondta a jelölteket bemutató beszédében dr. Popovics Judit, polgármester jelölt. Majd az összefogás fontosságát hangsúlyozta. A mai napot az ellenzéki pártok tárgyalásai sorozata előzte meg. Ezek a tárgyalások eredményre vezettek, ennek megfelelően a Momentum, a Demokrata Fórum, a Magyar Szocialista Párt és a Jobbik egyességre jutott, és az itt bemutatott képviselő jelölteket jelölték a választókerületek képviselő jelöltjeinek. A tárgyalások eredményeképpen Pusztai Pintér Mónika gyógypedagógust, a Momentum delegáltját az egyes számú körzetben, Horváth László épületgépész technikust, a Jobbik delegáltját a kettes számú körzetben, Gerébi Ákos közgazdászt, az MSZP delegáltját a hármas körzetben, Sasvári Beát, a szociális szakembert, az MSZP delegáltját a négyes körzetben, Gyűrűs Károly kazánkezelőt, a DK delegáltját, aki munkahelyi elfoglaltság miatt nem jelent jelen a bemutatkozón, az ötös számú körzetben, Fodor Máté egyetemistát, a Jobbik delegáltját a hatos számú körzetben, dr. Popovics Judit jogász közgazdászt, a Momentum delegáltját a hetes számú körzetben, és Oláné Komlósi Mária nyugdíjast, a DK delegáltját a nyolcas számú választókörzetben indítják majd. Abszolút csapatba gondolkodunk, ezt másképp nem lehet megcsinálni. Együtt kell húznunk, együtt kell azt a bizonyos téglát kiütni, úgyhogy ezért is kérném a Tata lakosságát, a szavazókat, hogy ne azt mérlegeljék, hogy melyik párt honnan jött, együtt vagyunk, együtt akarunk ebből a városból egy szép, gyönyörű ékszerdobozt csinálni újra. A kompenzációs listáról a tárgyalások folyamatban vannak, abban eddig mindenki egyetértett, hogy én legyek az első helyen.